A kormány döntése értelmében augusztus 15-ig tömegrendezvény nem tartható, és utána sem tervezhető biztosra, ezért a szervező Barcika Art Kft. Az idei Color Fesztivál fellépőivel még márciusban felbontotta a szerződéseket. A veszélyhelyzet következtében a helyi önkormányzati forrásokból közel 100 millió forint elvonására került sor, emellett a járvány elleni védekezésre is jelentős összeget fordítottak. Többek között minden háztartásba két mosható és fertőtleníthető maszkot juttattak el, a kórház számára vásároltak COVID-19 tesztelésére alkalmas gépet és egy videólaringoszkóp készletet, valamint eszközöket a hatékonyabb megelőzés érdekében. Mivel a továbbiakban sem tervezhető, hogy a központi kormányzat felől milyen esetleges további megszorítások várhatóak, ezért a városvezetés úgy döntött, hogy a Color Fesztiválra szánt költségeket tartalékolja. Bár az augusztusi programok elmaradnak, de a kazincbarcikaiak más színvonalas kikapcsolódási és szórakozási lehetőségek közül válogathatnak. Szeptember 4-én érkeznek Kazincbarcikára a Tour de Hongrie versenyzői, ahol a város a negyedik szakasz célállomásaként lesz házigazdája Európa legnagyobb kerékpáros versenyének. Szeptember 13-án pedig jön a népszerű kolorfutás, ahol több ezren indulhatnak majd 5+1 kategóriában a különböző kazincbarcikai távokon. Az elmaradt kulturális programokat új időpontban rendezik meg, a megvásárolt jegyek, bérletek az új időpontra érvényesek, de szükség esetén visszaválthatók. Az elmaradt programok új időpontjairól a www.colorline.hu oldalon tudnak tájékozódni.